Elsőre kicsit idegenül hangzik ez az új önvédelmi harcmodor, a Tactical Close Quarter Combat, de a mögöttes tartalom meglehetősen emberközpontú védelmi mozgásrendszert akar. Az elsősorban rendvédelmi szervek számára kifejlesztett technikák különféle stílusokból lettek összeállítva, szem előtt tartva, hogy a lehető leghatékonyabban és legkönnyebben megtanulhatók legyenek gyermekek és végtelen hölgyek számára is. A Tactical CQC, a CQC az a Close Quarter Combat-nek a rövidítése, igazából annyit jelent, hogy taktikai közelharc. Egy taktikai közelharc rendszert oktatunk, ezt képviseljük itt Magyarországon, arra próbálunk törekedni, hogy minél hatékonyabb technikákat tudjunk tanítani teljesen hétköznapi embereknek. Tehát nem harcművészeket nevelünk, nem is célunk, verseny sincs belőle, és igazából csak teljesen hétköznapi embereknek próbálunk technikákat tanítani. Felfogásunk az, én azt gondolom, nagyba elüt más rendszerektől. Erősítjük az embereket, egy olyan fajta gondolkodást próbálunk nekik átadni az edzések mellett, amivel el tudják kerülni a problémát, a gondot, kezelni tudják az esetleges problémákat, és hát mellette persze egy nagyon hatékony technikai repertoárral rendelkeznek. A Tactical CQC-ról azt érdemes tudni, hogy nem harcművészetről beszélünk, hanem önvédelmi rendszerről. Harcművészet és önvédelmi rendszer közt az a különbség, hogy maga a művészet rész az igazából hiányzik belőle. Nincsenek formagyakorlatok, nincsenek olyan nagy történelmi háttere, mint egy kung fu-nak vagy egy karate stílusnak. Ez egy nagyon-nagyon friss, nagyon fiatal rendszer, kifejezetten utcai önvédelemmel foglalkozik. 4 fő alrendszerünk van, ezek közül az első a PAKA, ami egy angol rövidítés, Protection Against Knife Attack, a késes támadások elleni védekezést oktatjuk. Késes támadásokról azt kell tudni, hogy értelemszerűen más, mint ha valaki puszta kézzel vagy bottal támad, de igazából azért vettük külön rendszerbe magát a kést, mert szerintünk az egyik legveszélyesebb eszköz. A másik alrendszer, aminek a Tactical Stick, ez egy kis taktikai bot neve. Ez egy kézben tartott bot, amit férfiak is tudnak alkalmazni, de igazán, én azt mondom, hogy igazán nőknél használnánk magát ezt a sticket. Szinte teljesen mindegy, hogy hol talál el, még egy erős fizikumú férfinál is annyira erős fájdalmat tud okozni, hogy igazából nagyon-nagyon megkönnyíti a női önvédelmet, és ráadásul kis helyen elfér, tehát ilyen szempontból azt mondom, hogy praktikus is. Főleg amiatt kezdtem el járni, mert 2-szer megtámadtak, és mindkétszer lefagytam. Hát azóta járok, és szeretem, hogy sokkal magabiztosabb lettem azóta, mióta ide járok. Azóta már az utcán is úgy járok, hogy így körbenézek, bárki jön. Igazából ezeket a technikákat már ott is alkalmazom, mert előtte sokkal kevésbé voltam figyelmes. Most jelenleg egyelőre Zuglóban, itt a 14. kerületben van edzésünk és érdem. Terveink között szerepel, hogy szeptemberre megnyitjuk a budai központot. Ez már folyamatban van, és hát szeretnénk tovább menni nagyvárosokba. És igazából ami nagyon érdekes és ami nagyon fontos, hogy bár ugye én itt Magyarországon, mint magyar próbálom ezt a rendszert elindítani és terjeszteni és megmutatni, hogy mindenféle külföldi segítség nélkül is tudunk önvédelmi rendszert irányítani és vezetni és fejleszteni. Érdekes módon nem itt Magyarországon van nagy keresletre, hanem külföldről kapunk megkereséseket. Magyarországon, ami most jelenleg nagyon fut nálunk, és amiben nagyon jól tudunk dolgozni, az a filmes szakma, ahol például most egy websorozatba állítunk be jeleneteket. Mi egy nagy stábbal egy online websorozatot forgatunk. Arra gondoltunk, hogy az akciójeleneteknek a hitelessége az jelenleg a sorozatokban eléggé sok kívánnivalót hagy maga után, és megpróbáltunk közösen egy olyan koncepciót kidolgozni,
amiben hiteles is a jelenet, élvezhető is. Olivérékkel leültünk, és kitaláltuk, hogy ez egy folyamatos edzés kapcsán, koreográfiákkal együtt megpróbáljuk ennek a sorozatnak az akciójeleneteit összerakni. Ha megnéz valaki egy sorozatot, akkor általában érzi azt, hogy valami nem stimmel. Nem biztos, hogy meg tudja mondani azt, hogy mi nem, csak tudja azt, hogy valahogy neki az életszerűtlen. És szerintem akciójelenetek esetében ez az, ami nagyon gyakran föl szokott merülni, úgyhogy ezeken igyekszünk a legtöbbet javítani, és úgy néz ki, hogy teljesen összeállt a csapat. Van egy harmadik alrendszerünk, ami a Tactical Pit. A teremnek ezt ezen a részén szoktuk alkalmazni. Itt kifejezetten a stresszre megyünk rá. Mikor félek, mikor hirtelen megtámadtak és egy nagyon-nagyon görcsös, stresszes állapotba kerülök, ugyanakkor ugyanazt a technikát megpróbálni megcsinálni. Az esetek 99%-ában nem sikerül. Lerövidült, görcsös, erős mozgások jönnek ki az emberből, de mi ugyanezt a stresszes szituációt szimuláljuk, lámpa egyedül azon a kis részen világít, a hálót elhúzzuk, kívül sötét van, dübörög a zené, megy a stroboszkóp, nem látsz, kimaradnak a mozgásból pillanatok, az ellenfél úgy mozog, hogy itt volt, következő pillanatban itt van, mert kimarad, nem látsz egy pillanatokig, kimarad az a rész, amíg odébb megy, és az egész helyiségnek olyan érzése van, mintha egy szűk téren kellene megpróbálnod mozogni, és ilyenkor bizony megcsináljuk azt, hogy védőfelszereléssel, de 2-3 ember ellen kell mondjuk 2 percen keresztül küzdened, és valahogy megvédeni magad. Az a 2 perc, az körülbelül örökké valóságnak felel meg. Éppen azért szimuláljuk a stresszt, ha ne adj Isten, valaki ilyen szituációba kerül, akkor ne az legyen, ami a tipikus emberi reakció, hogy begörcsölök, lemerevedek, és csak nézek, másodpercekig csak nézek magam elé, és igazából nem tudom, hogy mi történik velem. Nálunk, mivel hogy egy olyan önvédelmi rendszert oktatunk, amiben lehetett is látni a technikákat, azért elég durvák, és ez nem véletlenül van így, mert egy 50 kilós hölgyet arra tanítunk, hogyha egy 100-120 kilós támadója van, az csak ilyen módszerrel tudja, ugye ilyen módszerrel tud kijönni ebből a helyzetből, tehát ezért kell durván végrehajtani. És mi, hogy ilyen technikákat tanítunk, az elsődleges a felvétel során, hogy jön a jelentkezőn, mindenféleképpen személyesen találkozok vele, van egy kis elbeszélgetést, hogy miért szeretne járni, ki ő, mi ő, és hogyha úgy találjuk, hogy nem agresszív és megfelel a csapatba, akkor van felvétel, ha nem, akkor elutasítjuk. Nagyon sok tanulómnál azt vettük észre, és szülők és a tanárokkal együtt, hogy akit eddig bántottak, annak annyira megváltozott, annyira határozott lett a viselkedés, hogy már nincs problémája az iskolába, és szerencsére még egy gyerektanulóm se verekedett. Gyerekeknek főként játékosan csináljuk a technikákat, mert őket az úgy sokkal jobban lefoglalja. Hogyha így szárazon csináljuk, mint a felnőtteknél, őket az annyira nem érdekli, akkor elkezdenek mással foglalkozni, de amúgy meg nagyon-nagyon gyorsan tanulnak. Iszonyat ügyesek, nagyon jól megtanulják, és hogyha megmutatod nekik kedden a technikát, jövő hét kedden is tudják. Tehát nagyon fontos, hogy agresszívak legyünk, miközben támadunk, utána vissza kell higgadni. Amikor csináljuk a támadást, akkor agresszívan kell, oda kell ütni, mert egy férfi ellen azért kell az erő, és utána visszahiggadunk, és megyünk el onnan minél gyorsabban. A negyedik alrendszerünk az pedig ez a testpáncélos képzés. A testpáncélos képzésnek igazából az a lényege, hogy amit végzünk gyakorlatoknak a nagy részét azért nem lehet teljes erőből csinálni, hiszen ha nincs rajta védőfelszerelés, akkor itt havonta cserélődne a brigád, aki edzésre jár, mert mindenki 1 hónap edzés után 3 hónapig feküdne otthon. Tehát ezt nem lehet. Éppen ezért különösen a nőknél szeretjük alkalmazni, mi oktatók beöltözünk, és ott a lányoknak teljes erőből kell tudniuk dolgozni, 15-20 másodpercig tart egyébként az egész, de ez alatt az idő alatt nekik fel kell tudni pattanni és elszaladni. Iszonyatosan ki tudnak fáradni benne, szintén a stressz miatt. Mi
Mi egy akadémiaként működünk, és a társaimmal együtt egy olyan célkitűzést indítottunk el, és tűztünk ki magunk elé, hogy 2 éven belül 4 kontingensen szeretnénk részt venni. Ebbe a munkálatok megtörténtek, a kapcsolatfelvételek megtörténtek, úgyhogy remélem 5 év múlva már a világ minden táján lehet hallani a Technical CQC-ről. Ez volt a befutó, elérhetőségeinket a képernyő alján láthatják. Jövő héten olimpiai magazinnal várjuk Önöket, 2 hét múlva pedig ismét az utánpótlásé lesz a főszerep. Viszontlátásra!